magyar vizsla és drótszőrű magyar vizsla keverékei. Arra mosolyogjál, vár a gazdi. Vár a gazdi. Nézd csak Csak a füle nem jön be. Hoppa! Borzasztó, milyen hegyes a Na, párna. mi van? Kéne a szívak egyed, ott van. Tessék. Mi van nekem? Nézd csak. Rudi. Nézd csak, Kasper. Gyere, Kaci. Nézd csak. Hát, még ez az éve van ennek a fának, utána teljesen ki fog szerintem záradni. Már nem sok része. Úgy megtapossa, nagyon üti. Szia! De ez is arról kelt magról. Szia! Látom. Szia! Ugyanaz a szilva, csak Hello. az egy És csak kicsit itt a nagyobb kutya. szemű. Ott van egy barack. Kard lesz, mint a fene. Úgy kardmolsz, mint a Volt is rajta fene. virág is, meg barack is egy Úgy bárka. kardmol, mint a fene. Ki tudja, Úgy kardmol. gondolom, Úgy kardmol. ki tudja onnan lefedni. Gyere csak, Picúr! Jól van. Ez kihez tartozik? Szia! De ne harapjál! Senki? Mégis szerintem nem tudom, hogy az árok az a öntöző társaságnak a kezelésében van, vagy itt van elvileg vízjelentő árok szokott lenne folyni. Elfolyik végig arra az erdőszínűre. Ne harapjál! Jaj! Harap! Máig megy a 21 elosztója. Utána, hogy onnan a híd előtti részen, onnan hova folyik, szerintem onnan sehova nincs elvezetve, mindig áll a tóban. Jaj, Tavasszal nagy víz, nem? Ennek. kifullad meg! Kanga? Egy kolja vagy? Ne harap, nem tud harapni. Guszti! Ez nem lett Guszti, már lány, mi? A Filit harapja, azt.